Sziasztok és üdv újra itt a csatornámon! Nagyon szeretitek a bevásárlós és áruház bemutatós videókat, valamint többen megkerestetek azzal kapcsolatban, hogy érdekelne benneteket az, hogy hogyan is néz ki egy Walmart áruház itt az Amerikai Egyesült Államokban. A Walmart az USA egyik vezető áruházlánca. Összesen 4661 üzlettel rendelkezik az 52 államban, ezen kívül 24 másik országban is megtalálható. A Walmartot hallottam már, hogy magyarok amerikai Tesco-nak is szokták nevezni, hiszen kicsit megfizethetőbb termékeket lehet itt vásárolni, mint más üzletláncokban. Megmondom őszintén, nem igazán emlékszem, hogy mikor voltam utoljára Walmartban. Szerintem akkor, amikor a kertészkedős videót készítettem március környékén, úgyhogy nem igazán vagyok tisztában vele, hogy a Walmartban most jelenleg milyen árak vannak, milyen árakkal találkozhatunk, mennyire mentek fel az árak. Úgyhogy most körbevezetlek benneteket, megmutatom nektek, hogyan is néz ki, miket lehet kapni, milyen árakkal lehet találkozni itt a Walmartban, Texasban. Amennyiben érdekel benneteket, tartsatok velem! Csöves kukorica nagyon megéri, most 4 darabot lehet venni 1 dollárért, és elég nagyok. Dragon fruit, vagyis a sárkány gyümölcs elég drága ahhoz képest, hogy ilyen kis picike, majdnem 6 dollárba kerül darabja. Krumplinak 88 cent poundja. Hát ez is felment egy kicsit, mert 50 cent alatt volt poundja egy évvel ezelőtt, ilyenkor. Gála almának 1 dollár 72 cent poundja. Ez is legalább 50 centtel olcsóbb volt egy éve. A hot pocketsnek az ára közel 4 dollárral ment fel. Ez 10 dollár alatt volt bőven, egy jó másfél évvel ezelőtt. Azt egyébként meg kell jegyeznem, hogy most hétköznap van, tehát szerda délelőtt vagyok a Walmartban, azért vannak úgymond lényegesen kevesen, de még így is ez az egyik legnépszerűbb és legforgalmasabb bolt, ugyanis a többi bolthoz képest itt még mindig néhány dollárral egy picit alacsonyabbak
az árak, mint mondjuk az HEB-ben itt nálunk Texasban. Aki szereti a szalonnát, az az elmúlt években egy kicsit most húzza a száját, amikor vásárolnia kell, ugyanis a szalonnának igencsak felment az ára az elmúlt 2-3 évben. Na már most ugye itt érvényesül az, hogy a saját márka nem mindig olcsóbb, mint egy nagyobb márka. Ugye a Great Value márka az a Walmartnak a saját márkája, és a Cranberry Juice-a $4.98 kerül nagy kiszerelésbe, míg az Ocean Spray nevű márka $4.66. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Ennek az összecsukható asztalnak kifejezetten tudom, hogy mennyi volt az ára 10 évvel ezelőtt, ugyanis ugyanilyen asztalt vettem magamnak a Walmartba. Ez volt a legelső konyhaasztalom, úgymond, és $29.99 vettem. Most pedig, mint láthatjátok, $50 kerül. Tehát azért 10 év alatt $20 ment fel az ára. És ezt az összecsukható széket vásároltam hozzá, $10 volt darabja akkor. Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Vannak Walmartok, ahol lehet autószerviszt is kérni, kisebb szervizeket csinálnak meg egyébként, mint olajcsere vagy gumicsere. Back a year ago. Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Ezt a kinti részt már ismerhetitek a kertészkedős videómból, akkor még ugye tavasz eleje volt, nagyon sok virággal, most már ugye augusztus van, tehát most már nem túl sok virágot lehet kapni. Back a year ago. Ezt szeretem egyébként itt az Egyesült Államokban. Legutóbb, mikor Magyarországon otthon voltam, nem találkoztam ezzel. Azóta lehet, hogy van, nem tudom. Írjátok meg alulra a kommentek közé. Ugye itt a legtöbb szupermarketnek van saját gyógyszertárja, és a gyógyszertároknál ingyenesen megmérheted magadnak még a vérnyomásodat is. Ezeket a dolgokat mind megnézheted magadnak, és mint látjátok, 2 és 5 perc körülbelül, amit igénybe vesz. Way back a year ago, I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. Walmartban egyébként egész jó kis ruhákat is ki lehet fogni egészen barátságos áron. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every. Egyébként én azt vettem észre ruhák szempontjából, legyen nyár vagy tél, tehát szezontól függetlenül, hogy államonként másféle ruhákat lehet találni. Tehát például volt olyan póló és nadrág, amelyet Phoenix külvárosában, Arizonában sikerült megvennünk egy pár évvel ezelőtt, és mikor visszamentünk Anaheimba, ahol laktunk Kaliforniában pár nappal később, abban a Walmartban nemhogy ugyanazok a rövidnadrágok és pólók nem voltak, de még hasonlóak sem voltak. Tehát úgy tűnik, hogy nem minden államban ugyanazokat a ruhákat lehet kapni ezek szerint. Van egy barátnőm, aki Floridában lakik, és ő egy néhány évvel ezelőtt egy nagyon jó kis farmer rövidnadrágot ajánlott a Walmartból, hogy vegyem meg, hiszen csak 8 dollár körül volt, és elmentem a környékünkön lévő 3 vagy 4 Walmartba, és még csak hasonló nadrágot sem találtam, mint amilyet ő mutatott. Tehát, hogyha valamelyik ruhatermék megtetszik nektek a Walmartban, én javaslom, hogy vegyétek meg, mert nem biztos, hogy egy másik Walmartban, egy másik városban, vagy akár egy másik államban lévő Walmartban ugyanazt a ruhaterméket meg fogjátok kapni. Ugyanis mi ezt tapasztaltuk. Megmondom őszintén, az inflációnak a növekedését erősen észrevettem itt a Walmart árakon is, és gyanítom, hogy egy nagyobb heti bevásárlást itt sem úsznánk meg kettőnkre,
$100 alatt egy hétre. Írjátok meg alulra a kommentek közé, hogy mit gondoltok a Walmartról, a Walmart árakról, valamint, hogyha tetszett a videó, mindenféleképpen lájkoljátok. Ha pedig még nem iratkoztatok fel, mindenféleképpen iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a következő részről sem. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, találkozunk legközelebb is. Sziasztok! And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot.